Sziasztok, Happy Traderek! Ez itt, amire figyel a Happy Trader a héten. Itt vagyunk a Dixie-nek a havi csártyán. Mindig belekezdünk. Most is. Gyakorlatilag mi az, amit látunk a Dixie-n? Ebben a hónapban túl sokat nem tudott erősödni az árfolyam, de viszont úgy néz ki, hogy megint csak pozitívan fogjuk tudni zárni a hónapot, hiszen 2 napunk van vissza ebből a hónapból, amit kereskedéssel tölthetünk októberben. Úgyhogy én túl nagy mozgásokat erre a 2 napra már nem feltétlen várnák, sőt, mivel sok havi gyertyára még mindig jobb volna egy kicsi kanóc, lehet, hogy trendekkel ellentétes 2 napot fogunk kapni. Sőt, lehet, hogy az egész hét ilyen lesz, mert szoktam mondani, hogy havi gyertyára is kell a kanóc. Úgyhogy ezeket majd megnézzük a többi páron, hogy mire gondolok ezekkel. A Dixie havi csártya az jelen pillanatban így néz ki. 2 nap alatt nem hinném, hogy túl sokat fog változni, de persze meglátjuk. Relatileg ezen a héten a Dixie megviccelt minket, és igen, szép pozitívan tudta zárni a hetet végül. Ha megnézzük ugye az elmúlt 2 hétnek a likviditását, ki tudta szedni, de egyelőre még mindig az látszik, hogy csak itt ebben a kis oldalazós sávban vagyunk, ugye a likviditásokkal nagyon szépen tudott végezni az ár. A héten aztán végül ugye pozitívban zártunk. Ha megnézzük a napost, körülrajta még mindig egy kicsit ilyen range-es a kép. Ugyan lett egy új high-unk többihez képest, de az ugye lehet, hogy csak likviditra ment. Alul is takarított az árfolyam ugye a héten. Szépen ki tudtuk szedni itt az aljakat, aztán 3 nap rally, pénteken meg gyakorlatilag ugyanott zárt, ahol nyitott majdnem. Ezáltal egy kicsit a napos csárt elbizonytalanít, viszont a hetes az már jobban néz neki. A következő hétre tudnánk indulni. Ugye, mint mondtam, azért is mondtam ezt a hónap végét, mert hogyha abból indulunk ki, hogy kell a havi gyertyának, a következőnek is némi kanóc, azért mondtam, hogy ez a pár nap, mert ez a hét eltelhet magasabb idősíkú trendjeinkkel ellentétesen is. Ugye kellenek a kanócok. Tehát ezen a héten szerintem hosszabb távú pozíciókban még nincs túl sok értelme gondolkodni. Viszont a napon belüli kereskedések azok igenis jól alakulhatnak ettől függetlenül. Ugye nézzük is meg, hogy én 3 párt fogok trédelni a héten. Abból is csak 2 tervezek igazából. A Nasdaq, a Dow Jones és az euró lesz, és nagyjából az elkövetkezendő időkben igazából csak őket fogom trédelni. Ha esetleg majd kértek, akkor néha elemzek több párt is a hétre, amire kíváncsiak vagytok. Beszélhetünk róla. Nézzük meg, hogy miért ezeket a párokat választottam. Hát főként a futures kereskedéseim, mert ezért is mondtam, hogy őket fogom trédelni majd, de nézzük meg, hogy velük hogy állunk. Ugye ő a Nasdaq lenne. Hát ebben a hónapban szép nagyot tudott esni, mint az előzőben is valójában. Ha havi csártot nézünk, ugye hallottunk hatalmas nagy havi imbalansz tátunk, egy F-végénk van. Nézzük meg a hetest. Ugye ezen a héten valójában az nagyon szépen vissza tudott trédelni az itt elhagyott, úgymond a nyitó, meg a múlt heti mozgásból az F-végénknek lett egy új aljunk, tehát abszolút downtrendben vagyunk vele, úgyhogy szuper. Szerintem, ha minden jól megy, akkor ezen a héten sem lesz túl nehezebb dolgunk. Ugye, mint mondtam, ugye pár napot kelleni fog a kanóc is, hogyha megnézzük, hogy a záróértéktől egész a múlt heti nyitóig, ugye megint csak itt van a gapünk, amit például ugye előtte való héten itt gyönyörűen be tudott tölteni, majd utána szakadtunk le. Tehát itt is ugyanúgy kinézhet egy pár naplónk a nagy zuhi előtt, ha csak nem. Azért ő is kicsit függ a Dixie-től is,
ha csak nem, hogy a Dixie nagyon el tudja rúgni magát, akkor. De nem fogja szerintem, mivel csak pár nap van. Ugye, mint mondtam azt az előbb. Tehát gyakorlatilag, ha megnézzük, hogy itt lenne ez a havi imbalanszunk. Mindjárt megnézzük a naposon, hogy ott milyen képünk van. Hát naposan ugye pénteken, szóval ugye megnézzük egy kicsit kisebb idősíkon is. Ugye pénteken egy gappel nyitottunk, aztán ment a rally felfelé, de gyakorlatilag benne vagyunk az előző napnak a trédjébe, semmi egy napos haj, se egy napos high nem tudott sérülni. Itt lenne fölöttünk egy szép nagy imbalanszunk. Ugye naposan is, ha megnézzük az aktuális árfolyamon, akkor azt láthatjuk, hogy azért itt alattunk is van még imbalansz mindenféleképpen. Ugye nem sok, de azért akad. Hogy lenne miért lejönni az árnak, és hát amúgy is igencsak sortosak vagyunk. Ugye ez a napos képből is nagyon szépen látszik, törtük az aljakat, lehet egy akár intenzívebb esésben is részünk vele. Ugye ez az, amit mondtam, hogy 2 nap van a hónap végéből, van fölöttünk 2 napos high, egy ekkora volume imbalanszal, ugyan nem tudom, hogy Futures-en hogy néz neki, de Futures-en is ott van. Jobban hiszek benne, hogy ott is van. Tehát gyakorlatilag így néz ki a képünk azon. Úgyhogy gondolom lesz egy pár bullosabb nap, de csak észre fogjuk azért ugye megnézni, hogy mi történik. Aztán az irány szerintem az adott lesz lefelé. A Dow Jonesnak is, hogyha megnézzük a heti csártyát, akkor itt van még egy márciusi swingünk. Gyakorlatilag ez a low nagyon úgy néz ki, hogy erre fele veszegeti épp az irányt. Hetesen, az naposon ugyan egy kicsit máshogy fest. Hát ő rajta is mit látunk hetesen, hogy túl sok imbalansz ugye nem maradt el. Egyértelmű az esés, sorra törtük itt a szinteket. A múlt héten szintén egy swinget ki tudott szedni az ár. Ugye ő rajta is ugyanaz a sztori, hogy azért van egy hatalmas imbalanszunk, tehát itt csárton, ami sőt egész idáig tartana. Hónap utolsó napjai, aztán az novemberi hónap első napjai. Mit szoktam mondani, kellenek a kanócok. Ugye ide is kell a kanóc, a következőnek is kéne egy kanóc. Úgyhogy, sőt, hogyha a havi csártát nézzük, akkor akár itt az elején még följebb bele is trédelhetünk, akár egész odáig, ami valójában egy hetes OB, lenne már ez a tartomány, szerintem ez van esélyre, hogy sérülésre kerüljön. Ugye naposan is azért van mit csinálni felfelé, de szerintem az útja abszolút lefelé. És az, hogy ezt a swinget telibe el tudjuk-e kapni, abban nem vagyok teljesen biztos. De erre fele megyünk, ugye majd, hogyha ezt a napos low-t ki tudjuk szedni, akkor majd ki fog derülni, hogy mi lesz és hogy megyünk-e tovább. Hát lenne miért lejönni az árnak. Egyforma aljak, de hát ugye ez már egy tavaly októberi aj. De azért itt érthető, hogy ezekből gyönyörűen kiszedett az árfolyam. Tehát őt is valójában lefelé várom, de ugye az elkövetkezendő napokban meg valójában éjszakra kéne kicsit vegye az irányt a hónap vége és a következő hónap eleje miatt. Ugye ezt azért hangsúlyozom, mert ez tényleg fontos, hogyha észben tartjuk, hogyha esetlegesen nagy longokat fogunk látni, akkor nem feltétlen kell ugye azt gondoljuk, hogy itt újabb térhódítás lesz felfelé. Hát a következő pár, mint traderünk, és amit legtöbbször most ugye nézni fogunk, az euró-dollár, ugye abszolút Dixie függő. Rajta pont az ellentéte látszik. Ami érdekesség, hogy ugye a héten csináltunk egy új csúcsot felfelé, a napos csárt
Bocsánat, először átváltok a weekly-re. Nézzük meg a hetes chartunkat. Ugye a havin ő rajta is ugyanaz van, mint a X-in, hogy egyelőre így állunk. Semmi komoly nem történt ebben a hónapban, voltunk fenn is, voltunk lenni is, lett új low, de azért ugye az irány az még mindig, főként az új aljunknak köszönhetően még mindig lefelé nézhet ki. Ugye hetes chartján látjuk, hogy ezen a héten igazából pucolt az előző és az előtti, majd egy régebbi weekly high-t is ugye ki tudott szedni az ár, és mégis negatívban tudtunk zárni. Ez itt érdekes lehet, és lefelé ráadásul 1-2-3 darab aljunk van. Weeklyről nagyjából többet nem is mondanák. A napos charton, ami látszik, ezzel kezdtem, ezzel is fejezem be. Ugye, hogy építettük egy új csúcsot, amiből majd az esést követően a napon ugye egyből ki is szedtük az előző napi high-unkat, tehát úgymond a buy side likviditásunk az kipipálódott maximálisan. Ugye azóta szépen elindultunk lefelé, lett egy új long, ugyan. Nekem ami még piszkálja a szemem, és várakom el a megerősítésre, ugye, az az, hogy itt tényleg alatta is zárjunk. Ugye én ezt szoktam mindig mondani, hogyha én a boszt mindig úgy nézem a záróértékhez. Nekem ez fontos a hosszabb távú gondolatokkal, hogy egyszer zárjunk is alatta az előző aljunknak. Aztán igazából, ugye, mivel a Dixie ellentéte, ő rajta is az elmúlt hetekben, amit ha megnézzük, akkor igazából beálltunk egy sávba egy ideje, amiből szedegetjük fönt lent a liquidity-t. Ugye most lent a longosból maradt bőven, tehát hogyha itt lenne egy szép jelünk, akkor a héten nem lesz talán nehéz dolgunk ővele se szintén. Ezekre a swingekre rá tudjunk röppenni. Tehát ugye így állunk, így fest a kép. Jó, van egy swingünk itt, gyakorlatilag, ami kiszedésre került. Ugye itt lenne a következő és a legaljunk. Tehát abszolút sortos. Ugye itt lehet, hogy hiába várunk majd a fair value gap-ek feltöltésére, hogyha lendületre tud kapni. Ugye azt tudjuk, hogy azért szeret elhagyni, aztán majd később foglalkozik vele. Ugye nagy az esés, de, mint mondtam, ugye ne felejtsük el, az utolsó napok, és ráadásul igazándiból pénteken már kaptunk egy kis struktúraváltást, hogyha az órás csártot nézzük, a nagy esésből egy longra azért lát jelünk. És mivel utolsó 2 nap lesz, nem is kizárt, hogy picit haladunk fölfelé, aztán mivel hónap eleje lehet, hogy még hogy kíváncsi leszek. Főként, hogyha nézzük akár a havi csártot, ugye, ez a hónap mondjuk tudna folytatódni sortos képben, akkor nem kizárt, ugye, hogy kipiszkálják azért legalább ezt a havi high-t, ugye szokott ilyen lenni, még ha sortban is vagyunk, akkor is ugye kiszedegetjük. Nem gondolnám, hogy egyből hatalmas eséssel kezdünk, de persze az is benne van a pakliban, hogy a Dixie kilő, akkor EU is kifog. De én a hónap utolsó napjaira hivatkozva én még egy kicsit felfelé várnám az EU-t is. Aztán persze majd meglátjuk. Igazából nekem ezek lesznek azok az instrumentumok, amiket trédelek a héten. Mással nem tervezek kereskedni. Ha esetleg valaki szeretne másik instrumentumokat a jövő hétre, hogy elemezzünk mást is, akkor nyugodtan írjátok a videó alá, és akkor mindig meg fogjuk nézni, amit kértek, legalábbis elmondom, hogy én mit gondolok róla. Köszönöm szépen a figyelmet. Annyit még elmondanék, hogy 2 nap van a VIP Shop is, meg a mentor programos regisztrációkból.
pontosabban a mentor programos regisztrációkból erre az évre. Tehát nem tervezek több mentort, úgyhogy ilyen létszámstopp lesz. Úgyhogy aki még szeretne, az most jelentkezzen. 50%-os kedvezmény van minden mentorra. 2 napot még. Úgyhogy maradjatok happy traderek, vagy legyetek happy traderek. Tartsátok magatokat a terveitekhez, és figyeljetek minden jelre mindig, amit ad az ár. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Sziasztok!